Üdvözlök mindenkit, a mai videóban Stumblegászozni fogok, és kipróbáljuk ezt az új eventet, ezt a Skulk Race, tehát kezdjük is. Na, itt is van, Super Water Park. Ezen még sosem játszottam, tehát nekem újdonság, de nem volt. De már videóban láttam, hogy egyes videósok ezen már játszottak, tehát ahol már nagyjából tudom, hogy mi hol van. Igen, jön ez a ugrató, így átmegyünk. Igen, jó, bombára vigyázunk. Ó, most csak nem bomba, oké. Nem szeretem a bombákat, annyit el kell mondanom. Jó, akkor így ez a kutya, de nem gond, gyorsabbak vagyunk nála. Gyorsabbak voltunk nála, igen. Jó, akkor így megyünk. Ugrató. És így megyünk. Hát jól lenne megelőzni ezt a kutyát. Jó, meg is előztük, ahogy kimondtam. Jó, hát ahogy mi vagyunk az elsők, tehát nyugi van. Ott is van. Jó, a következő Super Lava Slide. Ezt nem annyira szeretem. Egyszer kiestem benne ezen a Super Lava Slide-on, de majd utána, mert úgy csúszik, mint az állat. No, már szinte örülök, hogy itt átítottam, de már kezdtem a nyugságot. Jó. Jó. Oké. Na jó, ilyen nincs. Nem baj. Nem mondtam, hogy ilyet meg a Space-től, annyit csinálok. Jó. Oké. Szia medve. Jó, ott van elsőnek is, be is értem. Ó, most ennek örülök. Jó, és akkor az utolsó pálya a Super Slide. Nem biztos, hogy megnyerem, de hát reméljük. Nem nyerem meg. Ó, biztos, hogy nem nyerem meg, mindegy. Azért végig játszom. Hallottam, hogy elhűvéskedhetem az egészet, de nem fogom. Ó, még a trükk se jön be. És kezdhetem el, nem baj. Úgy sem érek be. Tehát nem érdekel. Az necces volt. Nyomnak is egy emótocskát. Nézzétek. Jó, és akkor folytatjuk. Igen, mondta, hogy nem nyerem meg. Na nem baj, ki nyerte meg? Ó, ez. Na, nem baj. Legalább egy kis szuper token kaptam. Igen, 10-et. Jó, és megvan végre ez az emote, amit mindjárt be is fogunk claimolni. De előtte még van egy szuper világos pörgetés. Az a 6 negaton ultragály. Nem baj, bemegy a duplicate bankba. Szuper! Ez is komplete. Tökéletes. Jó, és most kaptam vissza 30-at, most ebből is pörgetek egyet. Ugyanazt pörgettem, ugyanott. Hát, nem volt sok értelme, na mindegy. Jó, és akkor most jön a sima pörgetés. És egy token lesz. De nem már. Jó. Oké.
Oké, akkor mégsem menjünk tovább momentet. Jó, akkor animáció, be is kanáljuk. Be is állítjuk. Nem itt állítjuk, hanem itt. Animáció. És fagyi! Tök jó. Na. Hát akkor most azt sem tudom, hogy mit csináljak. Tehát most azt fogom csinálni, hogy nem is tudom. Szerintem megyek a Monopoly-on messze. Vagy nem tudom. Hát, szerintem mára ennyi volt a videó. Tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Na, sziasztok!